dal. Vigyél el, és mi nem tévesztjük el az irányt. A szél kedvező, ahol vagy húzzátok fel. Hosszú az út, most már indulni kell. A tenger felől megtalálom Indiát. De az se baj, hogyha felnevezzük Amerikát. Santa Maria, Santa Maria, Santa Maria, Santa Maria. A szél kedvező, ahol vagy húzzátok fel. Hosszú az út. Hát miről lehetne szó másról, mint az új Neoton, vagy az első Neoton musicalről, hogy így mondjam. Jó reggelt kívánok Csepregi Évának, Vágó Zsuzsinak és Szabó Dávidnak. Jó reggelt. Sziasztok! Én már is értékelném a produkciót. Nagyon jó. Szóval komolyan pont. mondom, pont Évi, te múltkor itt voltál és beszélt, nem tudom már miről, a nudizmusról beszéltetek, valami teljesen másról, de a lényeg, hogy Az is izgalmas volt. de elmondtam neked, hogy tényleg amikor kim voltam egy hónapig Afrikában, ugye a Sztárok a fejükre este produkcióval, megőrült a stáb, mert 2 darab dal volt nálam, a 220 felett, meg a Holnap hajnalig. Én annyira imádom a Neoton, hogy biztos, hogy elsősorban fogok ülni. Már most nagyon jók vagytok. Hát mi lesz még? Hát július 14-én van csak a bemutató. Hova lehet fejlődni? Készülünk, rengeteget dolgozunk, igen. Most is innen például a felvétel rögtön próbára megyünk, és nagyon sok munka, hát 22 dal van a musicalben, rengeteg tánc és ének. Hogyan választottátok ki ezt a 22 dalt, mert egyébként tényleg az összes Neoton sláger szinte slágerként könyvelhető el, és miről szól maga a darab? A Szép nyári nap, úgyhogy jól tudom, ez a címe? Igen, Szép nyári nap. A dalokat valószínűleg összeülve a szerzők, a rendező, Somogyi Szilárd, Korcsmár Erzsébet, Böhm György, akik írták, illetve Kerény Miklós Gábor, az Operettszínház igazoltó, valószínű ez a kreatív tím összeült és kiválasztották ezeket a nótákat. Hát, amiket ők szerettek. Illetve ahogy ugye föl tudták fűzni ezt a láncot, mert azért egy történetet megírtak, ami egy építőtáborban játszódik, ahol szerelmek, konfliktusok. És jön egy művésznő Budapesten. Azért aki föllép. Azért nem mondhatod, a Neoton darabban. Hát és ez egy nagyon nagy megtiszteltetés volt, hogy tényleg én eszükbe jutottam, és én ott szerepelhetek. És magamat, egész nap téged hallgattam. de hogy magamat hozhatom, azért ez is egy ajándék, és tényleg vagyok egy fővárosi művésznő, szólítsatok csak egyszerűen Évának, ez az egyik mondatom, és énekelek egy dalt, szórakoztatom. Nem mondom, legyen ez meglepetés, hogy melyiket fogod te elérni. Szórakoztatom a fiatalokat, és utána még van egy másik meglepetés, egy őrület, amikor többen összejövünk, és az egy nagyon jó pofa, nagyon izgalmas helyzet lesz. Úgyhogy ez egy jutalomjáték. És ugye azért is érdekes ez a darab, ez a musical, mert ugye a fiatalok többsége már nem tudja egyáltalán az mit jelent, hogy építőtábor. De legalább akkor most kiderül, hogy volt ilyen is. De nagyon fontos, hogy szerintetek visszaadja, bár mondjuk tényleg nagyon fiatalok vagytok, azt, amit a Neoton életél, és át van hangszerelve, vagy úgy fogjuk meghallani a Neoton dalokat, ahogy abszolút ugyanaz. Valamilyen szintén musicales hangzása van azért, mert hogy ezeket a dalokat egy musicalnek híven beütették egy szituációba, most tudnám példának mondani akár a Hotel Mentolt, vagy a Mamma Mia-t, vagy ilyen hasonló musicaleket, de alapjában véve megmaradt ez a neotonos hangzás, tehát a sok vonós, olyan grúvok is. Abszolút mindenki nosztalgiázhat. Annyira szépen énekelnek, annyira gyönyörű hangon, hogy szerintem, ha Neoton új lenne, akkor csak ilyenre vágynék, hogy ez így szóljon. Innentől kezdve már csak megnézni kell az előadást. Premier július 15-e, Budapesti Operettszínház. Úgyhogy jöjjön el mindenki, fergeteges retroparti. Sok sikert hozzá. Köszönjük. Köszönjük szépen.